most egy olyan ijesztő filmfeldolgozás lesz legalább, hogy mindenki felholkan, senki se bánja feltétlen. Címe a Gyerekparaszt, mellékszereplő a Kakas. Jó szórakozást! Ez a Kakas annyira hülye, hogy azt hiszi, hogy vége van a filmnek, pedig éppen most kezdődött. A kisgyerek hizeleg a parasztanyjának, hogy légy szíves, adja oda neki a falon csüngő legalább az egyik négyzet alakú kék focilabdát játszani. Azt nem adhatom, mert nem a tied, mondta a parasztnő. De focizzatok inkább ezzel a tyúkkal. Ez is jól repül, mondta a nő. Nem jó a tyúk, hozta vissza a gyerek a tyúkot, mert mindig elmegy, mielőtt belerugunk, szólt a gyerek. A paraszthölgy vigasztalásul ezt a kartonból kivágott papírtehenet ajándékozta a gyereknek. A gyerek örömébe elmentek a tehénnel játszani. Nehogy hazagyere, fenyegeti meg a parasztanyja a gyereket. Fel a kezekkel ijesztegeti a nő a mellével a parasztgyereket. Ne ijedj meg tőlem, próbálta kiengesztelni a rémült fiút a nő. Akkor fogadd el inkább tőlem a disznón keresztmetszetének a rajzát, vigasztalta.